A szerző szerint a mesék és a gyermekversek segítik a beszédfejlődést, a szókincs bővítését, a képzelőerő szárnyra keltését, valamint kiválóan szórakoztatnak. Jó gyermekverset írni igenis nehéz dolog, mert ahogy írtam itt az ajánlásban is, azt hinné az ember, hogy hát csak ritmusa legyen, szépen rímeljen, és akkor jó egy gyermekvers. Nem biztos, de hát majd remélem, hogy az óvodáktól visszajelzést kapunk. A verssorokat Varga Attiláné művésztanár illusztrálta. A színes, egész oldalas alkotások a történetek átgondolására sarkalják a gyermekeket. Nem könnyű, hogy úgy, hogy a gyerek számára befogadható legyen egy kép, a verset ne sértse tartalmában, és mi az, ami esetleg egy kicsit elgondolkodhatja, és egy kis pluszt is ad akár hozzá, vagy őt is arra készíteti, hogy ő is bátran rajzoljon. Cseresnyés Péter úgy fogalmazott, az esemény nem csak könyvbemutató, hanem a könyv, az olvasás és az ajándékozás ünnepe. Ünnep, mert azon túl, hogy egy új könyv született, a szponzor, a segítő minden egyes óvodát megajándékoz egy-egy ilyen könyvvel, és hogyha ennek sikere lesz, akkor, ahogy az előbb itt beszélgettem ő vele, folytatása következik, nem csak karácsonyra, hanem majd nagyobb kiterjesztéssel húsvétra más óvodák fognak egy ilyen ajándékot kapni. A Mesevárban Mesetár című könyvet a Holnapocska Alapítvány, valamint a Szabadítsa Gyermekekért Alapítvány támogatásával minden zalai óvodás megismerheti. Ugyanúgy születnek gyönyörű versek, most is gyönyörű mesék, ugyanúgy hála Isten nagyon sok olyan író, költő és olyan festőművész vagy művésztanár dolgozik, akik a maga értékében ugyanolyan nagy tettet hajtanak végre, mint az elődök, és nagyon fontos, hogy ezáltal őket is jobban megismerjük. A megye összes mintegy 370 óvodai csoportja kap egy-egy példányt a könyvből. A bemutatón jelképesen átadták a kanizsaiakét dr. Németné Kovács Editnek, a Nagykanizsa központi óvoda vezetőjének.